Várjál, az a szolja veszed. Tedd vissza Mehet. És a Szabi? Nyakra. Nyakra jó megy. Várjál, nyak és kéz. Ad ide a másikat? De az nem jó, nem tudom összehozni, bazd meg. Akkor kettőt. Senki. Várjál, mert most a nyak, kézzel nem fogsz adni. Akkor duplán. Csináld duplán. Dupla nyak. Nem megy összesüt. Várjál, bazd meg, helyet kell csinálni. Próbáltad is? Megy, Zoli? Persze. De nézd, hogy megy, bazd. És még nem ivott semmit, hallod? Kicsit azért már belegabajodtam. Várjál, kézen is megy szerintem. Mennyibe kerül az a fá? Oda nézd! Hoppá, hoppá, da-da-da-da! Ez egy igazi coming out, nem? Várjál, ez lelassul ki. Hát a szíj, ez már tök jó megy. Pont ez. Hallod, ebbe az angyalbárba már föl lehet lépni. Simán. Oda Ricsi bevisz. Hoppá. Ricsi az úgyis bejárós oda, nem? Rúgta a Ricsi. Eltölted, basz. Dehogy is, ez direkt ilyen. Ennyire ez még az olimpiára tanultam, öreg. Melyikre? A parára?